A dombovári civil gálán köszöntött mondott Potápi Árpád János, a miniszterelnökség nemzetpolitikáért felelős államtitkára és a térség országgyűlési képviselője, illetve Tóth Zoltán civil tanácsnok. A civil szervezetek szoros összefogással eredményesen zárták a múlt évet, mondta Hosszú Sándor Gergely. 2024-es évben is megszerveztük a civil gálát Dombováron, melyet ugye évindítónak az Ózon Asztma Egyesület rendezvénye után tartunk meg. Ezen a gálán adjuk át a városi civil díjakat. Idén sem volt könnyű dolga a civil tanácsnak, hiszen több jelölés érkezett be. 2024-ben a szabályzat szerint is egy civil szervezet kapja az év civil szervezet díját, valamint két civil életben nagyon régóta aktívan tevékenykedő személy fog díjazásban részesülni. A hagyományok a szíven egy civil egyesületet és két magánszemély díjazta kiemelkedő tevékenységükért. Végsősorban két-három vízió is említhető. A legelsőbbet talán a Sírkert, ami hosszú idő után megoldásra vártak, azok a helyhanyagból sírok, sír emlékek, amik ott a fűbetérdegelő rajzba feküdtek, és magával a barátokkal, Takács Istvánné, helyzeténésszel összefogtunk, és egy gyönyörű szép sírkertet alakítottunk ki, Dombóvár déli részén. A városért szintén sokat tett szívek Éva Judit beszélt a díjról. Nagyon köszönöm mindenkinek, akinek köze volt ahhoz, hogy megkaphassam ezt a díjat. Közel 30 éve, tehát két év múlva leszünk 30 évesek, a Fekete István Kulturális Egyesület titkára lettem mindjárt az alapításkor, és azóta végzem ezt a tevékenységet. Az Életve Nagy Családos Egyesületet is elismerték. Erről nyilatkozott Németh Zsuzsanna. Nagyon büszkék vagyunk, hogy ezt a díjat megkaphattuk és jelöltek minket. Tehát mint fiatal egyesület, nem is tudom, hogy volt-e már ilyen, de tényleg nagyon büszkék vagyunk, és úgy gondolom, hogy a várossal összhangban tudunk dolgozni. Reméljük, ez így is marad. A gálán a dombovári fúvószenekar szolgáltatta a jó hangulatot. Az est állófogadással zárult.